Sziasztok! Egy nagyon izgalmas dolgot fogok ma megmutatni biológiai sorozatunkban, a Dr. Pepában. Talán a háziasszonyok fognak a legjobban meglepődni. Ugye nagyon gyakran előfordul, ugye a konyhában, a házi munka során, befőzéskor, sütünk, főzünk, ugye használunk mindenféle üveget, és az üveg alján lerakódik a kosz, akár megpenészedik az üvegben lévő dolog, és valamilyen módon szeretnénk az üvegbe belenyúlni, kimosni azt, és ugye sokszor nincs hozzá eszköz, ugye. Erre feltalálták a kiváló üvegmosó kefét, és ugye bármelyik háztartási boltban, ugye, vagy kínai boltban lehet ilyet kapni. Viszont, hogy hogyan készül ez a háztartási üvegmosó kefe, ezt nagyon sokan nem tudjátok, úgyhogy most megmutatnám ezt nektek. Nem máshonnan van ez, nem a kínai gyártósorról, egyáltalán nem a kínai ipar állítja ezt elő, hanem maga a csodálatos természet. Ez a fa nem más, mint az üvegmosó kefefa. Az üvegmosó kefefa, ugye, mint látjátok, éppen most terem, ugye a kefefának a termése pedig nem más, mint maga az üvegmosó kefe. Tehát a kis munkások, kínai termesztők nem csinálnak mást, mint a termését takarítják be ennek a fának. Mutatom, hogy hogyan, most nagyon egyszerűsítve. Ugye itt látható egy teljesen érett üvegmosó kefe. Ugye ezt kell elválasztani óvatosan az anyatesttől, lecsipkedni a felesleges részeket, és már mehet is a csomagoló üzembe, és érkezhet meg Európába nagy hajókkal, hatalmas konténerekbe, vagy vásárolhatjuk meg ugye ezt akár bármelyik internetes oldalon. Ugye az üvegmosó kefe, mire megérkezik ugye a fogyasztóhoz, addig picit megszárad, és már is tudjuk az üvegben a lerakódásokat, szennyeződéseket, csavargatással pedig az üveg alján lévő esetleges penészfoltokat eltávolítani. Tehát így működik a fa, így állítja elő nekünk az egész világ számára az üvegmosó kefét. Ugye milyen egyszerű?